Az alig pár hónapja alakult Magyar Híd zenekar roma és nem roma népzenészekből és kávéházi cigányzenészekből áll. Az együttest rutinos zenészek alkotják, akik szerint ez a fúzió egy hiánypótló kezdeményezés a hazai zenei palettán. Legfőbb céljuk egy olyan hidat építeni, amelyen minden műfaj és náció békésen megfér egymás mellett, mert ez a híd nem szétválaszt, hanem összeköt. Tomi, most a Hagyományok Házának a zeneterménél vagyunk, ahol hamarosan próbáltok. Van egy új zenekar. Így van, nemrég alakultunk meg, ez a Magyar Híd nevű zenekar, és hát körülbelül egy ilyen, most már lassan fél éve megalakultunk, és hát igazából a fő koncepció az a zenekarral kapcsolatban, hogy két primása van a zenekarnak, az egyik az én vagyok, a másik meg a Horváth Balázs kollégám, akivel amúgy együtt dolgozunk a Magyar Állami Népi Együttesben is. A fő koncepció a hiddal kapcsolatban az, hogy a magyar kávéházi cigányzenét, illetve a magyar autentikus népzenét szeretnénk kéz a kézben és szeretetben, tiszteletben természetesen ezt a továbbiakban összekötni és egy hídra átvezetni. Most már 2,5 éve a Magyar Állami Népi Együttes egyik vezető primása vagyok, és igazából nekem is most kezdődött ez teljes mértékben a magyar autentikus népzenével az ismerkedésem 2,5 évvel ezelőtt. Addig is nagyon szerettem hallgatni, sokat is hallgattam, sokat jártam táncházba, mulatozni, de így ilyen mélyen ezzel foglalkozni, és belevetni magát az embernek, és tanulni, és tanulmányozni, és gyakorolni, az most kezdődött el, és hát azt kell mondjam, hogy ez egyáltalán nem egy egyszerű műfaj. Vili, számos zenekarban játszol, ez egy új Igen. formáció. Mitől lesz ez különleges? Mióta zenész a csapattal? Hát a zenekarnak mondhatjuk, hogy most én is alapító tagja vagyok. Az ifjabb Ürmös Sándor barátom kért fel erre a pozícióra, itt klarinétos és szaxofonos és tárogatós. Hát igazából azért jöttem a zenekarra, mert nagyon szerettem őket. Mindenki nagyon tényleg annyira jó muzsikus mindenkit, hogy annyira szuperek, hogy szerintem a mostani időszak legjobb fiatalságnak a legjobb muzsikusai, úgyhogy nagyon örülök neki, hogy felkértek, hogy azért örülök, mert ismét olyan helyzetbe kerültem, ahol megint ismét tanulhatok új dolgokat, és én ezt nagyon-nagyon szeretem. Annak ellenére, hogy rangidős vagy. Most már napjuk is lehetnék annyira fiatal Azért mindig vagyok. inspirál, hogy új, Igen. fiatal, Igen. tehetséges fiatalokat Igen, játszol. őket nem is akármennyire tehetségesek, úgyhogy nagyon örülök neki, hogy ebből a zenekarba elkezdjük a tanulást, és az előadásokat reméljük jó sok lesz. Jaj, de szépen, jaj, de szépen hirdetnek a templomban. Már gyerekkoruk óta ismerem, ilyen mondhatnak 10 éves korotok óta, Ferike ugye még akkor kisebb volt. Én már azóta játszom együtt a srácokkal, illetve a Horváth Balázssal körülbelül még a Váci konziból ismerjük egymást, és vele is azóta körülbelül egy ilyen 16-17 éves korom óta muzsikálok együtt a Balázssal. Melindával is nagyon-nagyon régóta ismerjük egymást, már több formációban muzsikáltunk együtt, hál' Istennek, illetve a Balázs Tomival is sokat muzsikáltunk már együtt, úgyhogy igazából mindenkivel nagyon régi a kapcsolat. De így még nem állt össze a csapat sosem. Így még nem igazából. Hát ez kettőnknek a Sanyikával volt egy nagy álmunk tulajdonképpen, hogy jó lenne csinálni egy közös projektet, és mivel a Sanyinak sem ismeretlen a népzene, ezért csináltunk egy közös
projektet végül is ez kettőnknek a fejéből pattant ki. Sanyi, egyébként a népzene az közel állt hozzá, vagy inkább a kávéházi cigányzenét művelted eddig jobban? Mind a kettő nagyon közel áll hozzám. Ugye édesapám gyerekkorától ugye ő a Rajkó zenekarban volt, ott tanult a Rajkóban, aztán bekezdett ifjabb Járóka Sándorhoz, ő vele játszott hosszú éveken keresztül, és akkor amikor Sanyi bácsi meghalt, akkor utána Pál István Szalonnával kezdett el édesapám muzsikálni, tehát amikor én már megszülettem, úgy tudom, hogy apu akkor már népzenét muzsikált, ő már akkor a Szalonnával muzsikált, meg volt ugye a Budapest együttesbe is apu, utána lett itt a Magyar Állami Népi Együttesbe is cimbalmos igazából. Én már abban nőttem föl, tehát én ilyen 50-50-be voltam. Tehát ezt is kaptam otthon, azt is kaptam otthon. Úgyhogy hozzám abszolút közel áll mind a két műfaj. Ezen kívül még nagyon szeretem a klasszikus zenét, de ez a két fő, így tudnám leírni magam, a népzene és a kávéházi cigányzene. Próbáljuk egészen színesre hozni ezt az egészet, tehát a jazztől elkezdve átmenni a népzenéig, és onnan át a kávéházi cigányzenébe. Szóval tényleg próbálunk arra törekedni, hogy ez minél színesebb és de a egyedibb fő az legyen. a magyar népzene és a kávéházi cigányzene. Tehát erre az, hogy épül. van egy-két Erre épül, de hogy mégiscsak, hogy dolog. elszórva egy-két morzsaszem. Melinda, egyedüli hölgy vagy itt a csapatban, hogy fogadtak a fiúk maguk közé? Én nagyon örültem, hogy felkértek, hogy énekeljek ebben a zenekarban, mert hát nagyon nagyra tartom már ezeket a zenészeket, tehát tényleg a kávéházi cigányzene legjelesebb képviselői most a fiatal generációból, és én azért nem ebbe születtem bele, tehát nem ez volt az, ami az első körben a zenei tanulmányaimat meghatározta, de nagyon-nagyon régóta hallgatom ezt a fajta zenét, és nagyon-nagyon szeretem. És külön jó, hogy így népdalénekesként ebbe így belekóstolhatok, és hogy ezek a világok itt találkoznak. Azért is Magyar Hídzenekar. Kinek nincsen babája, de menjen ki a zöld erdőbe bújjába. Kinek nincs szeretője, de menjen fel a fának a tetejére. Írja fel a zöld erdőbe egy levélre, de hogy neki nincs babája, szeretője. Fel a fának a tetejére, de hogy neki nincs babája, szeretője. Heidi! Balázs, a Magyar Hídzenekar másik prímása vagy. Te a népzenét képviseled a zenekarban? Így van, én vagyok a népi prímása az együttesben. Hát ugye alapvetően stílusában különbözik, de mégis nagyon sok a hasonlóság ugye a magyar kávéházi cigányzene és a magyar népzene között, és ez a kettő egymás mellett szerintem nagyon-nagyon szépen meg tud szólalni, és nagyon ki tudják emelni egymásnak az erősségeit. Olyan, mint egy jó koktél, igazából van két jó hozzávaló, és ha azt a kettőt összekerüljük, akkor egy még jobb dolog születik belőle. Mi az, amit neked vagy a Tominak meg kellett tanulni, hogy összecsiszolódni, hogy már ment flottul minden? Már együtt dolgozunk itt a Magyar Állami Népi Együttesben egy ideje, úgyhogy már volt időnk megszokni így egymást, hogy úgy mondjam. Ez egy nagyon nagy előnye az együttesnek. Ennek is, meg a Magyar Állami Népi Együttesnek is, hogy cigányzenekar és népi zenekar is van, és itt ebben a zenekarban is ilyen cigányzenészek is, meg népzenészek is vannak, és én úgy gondolom, hogy nagyon sokat tudunk tanulni egymástól, én mindenképpen nagyon sokat tudok tanulni, Tomitól is, meg a többi zenésztől is, de talán oda-vissza működik ez a dolog. Nem nagyon van olyan zenekar, ahol tényleg stílusában játsszák mind a két műfajt egyszerre. Ugye mi ezt tanultuk például a Zsoltinak, ugye ebből van diplomája, népzenéből. Én most már 5 éve a Budapest Bárzenekarnak vagyok a cimbalmosa. Tényleg az érdekes, hogy ez a két műfaj nagyon-nagyon hasonlít egymásra, de közben mégis mind a kettő más. Tehát stílusában is más. Például nekem, mint cimbalmosnak, teljesen másképp kell cimbalmoznom ezt a stílust is, meg azt is, tehát más. Tavalyi évben, decemberben a Magyar Állami Népi Együttesnek mi muzsikáltuk az évzáró buliát, amiért nagyon hálásak vagyunk igazából, hogy lehetőséget kaptunk
Pál István szalonnától. Amikor a fiatalok részéről felmerült a Magyar Híd zenekar ötlete, mi volt a véleményed róla? Én nagyon támogattam az ötletet, és nem csak azért, mert fantasztikus muzsikusok, hanem azért is, mert azt a fajta két típusú nyelvezetet, ami az autentikus magyar népzene és a kávéházi cigányzene, mind a kettőt anyanyelvi szinten beszélik, muzsikálják. Ugye egyrészt a Magyar Állami Népi Együttesben a két primás itt muzsikál egymással, van egy közös párbeszéd közöttük, másrészt akár a Farkas Zsoltit, ha említeném, vagy akár az Ürmös fiúkat, ők ebben nőttek fel. Ők, ugye Zsoltika a Zeneakadémiáig tanulta párhuzamosan, de a Zeneakadémia mellett a Szásztog is ott volt, az édesapja révén nóta műsorokban ott volt, tehát hogy maga ez a kétfajta zenei világ ott van bennük, és kiválóan muzsikálják, és amikor azt mondták, hogy mit szólnék ehhez, ha ők ilyesmit csinálnának, mondtam nekik, srácok, csináljátok, mert igenis van helye ennek a muzsikának, hihetetlen tehetségek vagytok, jó látni azt, hogy a Jóistentől tényleg milyen talentumokat kaptatok, meg kell találni a ti hangotokat. És amivel tudom én is, akár egy szám összerakásában, vagy akár segíteni őket, hogy koncertjeik legyenek, mindenben segítem, és segíteni is fogom, mert én ezt igen fontosnak tartom.